Tisztelt Hölgyeim, Uraim! Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök minden kedves megjelent vendégünket a 16. falunapi rendezvényünkön. Külön köszöntöm Morvai János polgármester urat, Kál nagyközség polgármesterét. Dr. Szabó Anikó jegyzőasszonyt, valamint Kál nagyközség önkormányzatának megjelent képviselőit. Szabó Béla alpolgármester urat, Barna Józsefné képviselőasszonyt, Kalcsóné Bolyos Mária képviselőasszonyt, Fehér Klára képviselőasszonyt, Károliné Kisida képviselőasszonyt, Csifári Róbert képviselő urat. Köszöntöm dr. Artner Péter plébános urat. Köszöntöm továbbá a település megjelent intézményvezetőit. Külön szeretettel köszöntöm Csiszér Árpád urat, Nagyernye, Székelykál önkormányzatának vezetőjét. Zhu Yongping államtitkár urat, a Nemzetgazdasági Minisztérium Ipari Tanács kínai tagozatának elnökét. Felkérem Morvai János polgármester urat, nyissa meg a falunapi rendezvényünket. Tisztelt megjelentek! Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit. Hagyomány már itt nálunk, hogy ilyenkor templomunk védőszentjeinek, Szent Péter és Pál védőszentnek a ünnepén, Káli búcsú alkalmával rendezzük meg a falunapunkat. Mint ahogy az előbb már hallottuk, ugye idén már ezt 16. alkalommal tehetjük meg. Én nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit, és én úgy gondolom, hogy az, hogy 16. alkalommal sikerül már ezt a falunapot megrendezni, és ilyen színes, ilyen sokrétű programokat nyújtani gyerekeknek, felnőtteknek, a kikapcsolódni vágyóknak, ez azt bizonyítja, hogy egy mérhetetlen nagy összefogás és egy mérhetetlen nagy együttgondolkodás van jelen ezen a településen. Én azon dolgoztam, és azon fogok dolgozni az elkövetkező időszakban is, hogy ezt tovább tudjam fokozni, és mindenkinek a legnagyobb megelégedésére tudjak dolgozni. Én nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, és kívánok mindenkinek nagyon jó szórakozást itt a további programokhoz, illetve csodáljuk meg és figyeljük meg a fellépőinket, akik az óvodásoktól kezdve teljes egészében a nyugdíjas korúakig részt fognak venni, és itt szeretném megköszönni a kicsiknek, a nagyoknak és a még nagyobbaknak azt az áldozatos munkát, amivel ők vették a fáradtságot, és most fellépnek, hogy bennünket szórakoztassanak. Köszönöm szépen, és tapsoljuk meg őket! És ha már magamhoz ragadtam a szót, akkor én folytatnám is, és itt a következőekben a díszpolgári cím átadása következne. Ugye Kál nagyközség önkormányzata 2004. szeptemberében határozott úgy, hogy minden évben falunapkor Kál nagyközség díszpolgára címet adományoz. A megalkotott rendelet értelmében díszpolgári cím annak adományozható, aki a helyi közösségek szolgálatában kiemelkedő érdemeket szerzett, munkásságával Kál nagyközség hírnevét öregbítette. A község fejlesztésével a társadalmi, szociális, kulturális, sport és a gazdasági élet bármely területén kiemelkedően hasznos munkát végzett, és ennek révén a nagyközség értékeit növelő, maradandó eredményeket ért el, továbbá példamutató emberi magatartása miatt egyébként köztiszteletben áll. 2005. júniusában került először a díszpolgári cím átadásra, amit akkor Galambos László, az iskolánk volt igazgatója vehetett át. 2006-ban Nagy László pedagógus, a Dalárta vezetője lett a díszpolgár, 2009-ben Fehér Klára pedagógus, képviselőasszony, aki 1990 óta a képviselőtestületünk tagja, 2004 és 2010 között pedig településünk alpolgármestere. 2010-ben Krizsán Andrásné, iskolánk igazgatója kapta meg az elismerést. 2010-ben pedig Tompa Vilmos volt polgármester úr,
aki 20 éven keresztül irányította a településünket. A díszpolgári cím 2008, 2010 és 2011 években nem került kiosztásra. Ez év áprilisában testületünk úgy döntött, hogy a falunapokon a díszpolgári címet Varga Györgyné Tarján Éva néni pedagógusnak adományozza. Éva néni, aki hosszú évtizedeken keresztül az általános iskolánk pedagógusa volt, és községünk lakosságának nagy részét tanította írni és olvasni. Ő az, akire a káli lakosok közül nagyon-nagyon sokan gondolnak szeretettel. Munkásságában és élete során tett tevékenységét Kálmán község önkormányzata ez évben úgy szeretné megköszönni, hogy a díszpolgári címet neki adományozza. De az élet kiszámíthatatlan, és Éva néni sajnos már nem tudja átvenni a díszpolgári címmel járó emlékplakettet, és nem tudja élvezni az ezzel járó lehetőségeket. Amit én, mint Kálmán község polgármestere, tiszta szívemből fájlalok. De ezennel nagy tisztelettel fölkérem a hozzátartozókat, hogy a Kálmán község díszpolgári címet és az ezzel járó emlékplakettet vegyék át itt a színpadon. Köszönjük szépen! És akkor haladnánk szépen tovább. Engedjétek meg, hogy én is személy szerint köszöntsem az erdélyi testvértelepülés, az erdélyeket, akik itt a második, harmadik sorokban foglalnak helyet. Jó meleg van itt nálunk, az a helyzet, hogy sülhet kifelé a zsír az emberből elég rendesen. És én úgy gondolom, hogy nagyon fontos, hogy egy kis ilyen történeti áttekintéssel kezdem itt a mondandómat. Ez a történeti áttekintés pedig visszanyúlik gyakorlatilag 24-25 évvel ezelőtti időszakra, amikor is megjelent egy újságcikk az erdélyi Maros megyei népújságban. Konkrétan 1990. január 23-án. És most ebből idézek. Az emberi kapcsolatok kiépítésének szép példájával találkoztunk a közelmúltban, Székelykálban, ahová pontos címre érkezett Magyarországról 2 egyenként 5 tonnás ifa. Amint Sumi Joachim szállításvezető pecsétes papírjai igazolják, Tóth János és László gépkocsi vezetők a szokványostól eltérő szállítmánnyal jöttek el a Tarnavize mentéről. Ám az ott lakóknak fogalmuk sem volt, hogy Romániában is létezik egy hasonló nevű helyiség. Ezt az újságcikket valójában az előzte meg, hogy váratlanul megjelent az erdélyi faluban a 2 teherautó rakomány január 13-án, és kísérőjük elkezdte kipakolni a szállítmányt. 3 nappal később levelet hozott a posta az akkori káli polgármesteri hivatalhoz, a káli tanácshoz, amiben azt a hírt olvasták, hogy Magyarországon is van egy kálközség, amelyről mi, székelykáliak nem tudtunk. Nagy volt a meglepetés, és nagy volt az öröm, hogy létezésüket anyagiakkal is igazolják. Köszönjük szépen a küldött anyagi javakat, és a ennél többet jelentő, jobban szüksége lelki és erkölcsi támogatást és együttérzést. Székelykál óhajja a szerető kálközséghez. Jöjjenek, azonosuljunk gondolatainkban, vágyainkban, reményeinkben, hogy egymást jobban megismerve, ne a végletlen munkáját lássuk ebben a most kialakult kapcsolatban. Aláírás: Demeter Gergely plébános és Balázs Sándor unitárius lelkész. Attila barátom itt néz. Jól mondtam egyébként a neveket? Köszönöm. Így kezdődött 24 évvel ezelőtt Kál és Székelykál kapcsolata. Majd az ezt követő években a 2 település lakosai közül sokan alakítottak ki baráti kapcsolatot, családokkal, emberekkel, és ez a kapcsolat ez a mai napig tart. Kál nagyközség önkormányzata 2014-ben hozta meg azt a döntését, hogy ezt a személyes és baráti kapcsolatot, amit mint ahogy láttuk is, tehát, és az előbbiekben el is mondtam, családok közötti kapcsolatról van szó,
ezt hivatalossá tegye, és a többi 23 éve tartó kapcsolatot hivatalossá tegye, igen. Kezdeményeztük Nagyerdei polgármesterénél, Jánosi Ferenc úrnál, aki sajnos most nem lehet itt ezen a ünnepélyes alkalomból. Az ő Nagyerdei önkormányzata ugye 6 települést fog össze, többek között ugye az egyik ugye Székelykál település. A testvértelepülés hivatalossá tételét, ami ezt jelenti, hogy a kapcsolatot már nem csak a családok között kialakult barátság, hanem a két település önkormányzata is hivatalosan ápolja. Jánosi Ferenc polgármester úr örömmel fogadta ez irányi látogatásunkat, és a hivatalos eljárást közösen megindítottuk. Bár a mai napig ugye Romániából még nem kaptuk meg a hivatalos értesítőt ezzel kapcsolatban, hogy Kálnak Székelykál a testvértelepülése, arról azonban tudomásunk van, hogy ez az elkövetkező napokban, hetekben megérkezik, és attól kezdve bátran kijelenthetjük, hogy Kálnak Székelykál lett az első testvértelepülés. Nagyon-nagyon köszönöm Önöknek, hogy az elmúlt 23 év alatt, és most itt a Kál és Székelykáli családokat értem, az elmúlt 23 év alatt az emberi kapcsolataik olyan kitartóak voltak, hogy eljuthattunk ide a mai naphoz, amikor a testvértelepülési kapcsolatunk hivatalossá válhat. És most nagy szeretettel és tisztelettel fölkérném Csiszér Árpád urat, hogy jöjjön fel ide a színpadra, és ezt egy kis ünnepélyes keretek között egy zászló átadásra és zászló cserével és egy szoros készfogással pecsételjük meg. Tehát akkor bemutatjuk azt, hogy milyen zászlót cseréltünk most át mi egymás között. Ezt ugye Árpád tudja elmondani, de ez előbb elmondta, ez Nagyerdei község, tehát a 6 települést tartalmazó jelentő községnek a címerét jelentő kis zászló, és ez pedig ugye a székely zászló. Bocsánat, én olyan értesítést kaptam, hogy az székely zászló, de ez nem az a székely zászló, ez a településnek a zászló, a község zászló. Még egyszer elnézést kérek, nem volt tudomásom erről. Az, amit pedig az Árpád tőlem átvehetett, az pedig ugye a káli asztalra való kis zászló, illetve a káli zászló. Megmutatnám én is a székelykáliaknak. Őszinte szeretettel és tisztelettel üdvözlök mindenkit, elsősorban Kál nagyközség polgármesterét, Morvai János urat, az önkormányzati testület tagjait, a káli lakósokat, minden meghívottat, barátokat, ismerősöket, és azokat is, akik nem tudtak jelen lenni. Nagyon szépen köszönjük a meghívást, és szeretettel várjuk
vissza önöket Nagyernye községbe, Székelykálba, nem csak falunapok és búcsúk alkalmával, az év folyamán bármilyen alkalommal látogassanak meg minket, szívesen és szeretettel várjuk önöket. Most pedig fel szeretném olvasni a nagyernyi polgármester Jánosi Ferenc úr üzenetét, ami Nagyernye monográfiájában megtalálható, és ez itt fog maradni a polgármesteri hivatalnál. Tisztelt polgármester úr! Önkormányzati testület, kedves anyagországi kárjak! Gondolatban öleljük át a nemzetet. Legyünk szüntelenül szerelmesek a magyar szóba. Hallgassunk a szív hangjára, az ősi parancsra, amely azt mondja, hogy minden magyar felelős minden magyarért. Felkérlek benneteket, magyar testvéreim, hogy maradjunk közös jövőnknek féltőn szerető őrei. Baráti szeretettel, Jánosi Ferenc, Nagyernye község polgármester. 2014. június 26. Köszönjük szépen! Természetesen, hogy az elkezdett munkát, az elkezdett kapcsolatokat ápolni fogjuk, és továbbá is fejlesztjük, és azon vagyunk, hogy minél szorosabbá tegyük a két település kapcsolatát. Nagyon szépen köszönöm, mindenkinek kívánok nagyon, de nagyon jó szórakozást, és nagy ünneplést a mai és a holnapi napra. Meg szeretném ragadni az alkalmat, megköszönjem a házigazdáinknak, hogy fogadtak bennünket, időt, energiát, meg más egyebeket áldoztak a mi itt létünkre, és szívesen várjuk vissza hozzánk is. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönöm a baráti szavakat, és még annyit szeretnék ezzel kapcsolatban elmondani, amennyiben megérkezik a hivatalos válasz ugye Romániából, a minisztériumoktól, ezt ugye közé tudjuk tenni, és mindenki tudomást fog szerezni a településen. Nagyon szépen köszönöm. Én csak annyit szeretnék ezzel kapcsolatban mondani, hogy én is azt tudom ígérni, hogy azon fogok dolgozni és azon fogok fáradozni, hogy ez a már ugye 23-24 éve tartó kapcsolat soha ne hűljön ki, és lehetőségeinkhez és erőkhöz képest ez egyre jobban elmélyüljön, és talán nem is vagyunk olyan messzire egymástól, hiszen ez a közel 600 km, ez nem is sok. Ezt egy gyors autóval szerintem egy 6-7 óra alatt meg lehet tenni, és én azt gondolom, hogy ezáltal egyre közelebb kerülhetünk egymáshoz. Köszönöm szépen még egyszer nektek! És ugye továbbra is én beszélek, tehát továbbra is magamnál tartom itt a szót, és engedjétek meg, hogy most a polgárőrséghez szóljak, és szintén, mint az előbbiekben is egy kis ilyen történeti áttekintéssel kezdjem, hiszen itt a településünkön van egy polgárőrség, ami ugye gyakorlatilag 2006 óta 8 éve működik töretlen lendülettel, és a kezdeti létszámhoz képest lényegesen többen vagyunk, többen vannak, akik
településünkön azt a munkát vállalják föl, hogy önként, saját erőből a lakosság biztonságérzetét növeljék, azáltal, hogy járőröznek, illetve azáltal is, hogy például most is jelen vannak a falunapunkon, és a falunapunk biztosítását végzik. Az elmúlt évtől részt vesznek a 100x100 biztonság belügyminisztériumi programban. Ez azon települések, tehát 100 magyarországi település tartozik bele ebbe a 100x100 biztonság programba, és azon települések tartoznak ide, akik kifejezetten veszélyeztetett bűnözéstől fertőzött területen vannak, és sokkal nagyobb veszély, ami esetünkben az autópálya, illetve a fővasútvonal, ami ezt veszélyessé teszi, a bűnözés, tehát problémásabb a bűnözés. Nagyon fontos az önkormányzatunknak is a polgárőrség működése, és lehetőségeinkhez mérten minden évben szoktuk kisebb-nagyobb anyagiakban ugye áldozni, és az elmúlt évben a polgárőrség részt vett illetve pályázott egy autóra, és mint ahogy láthatjuk is, egy sötétkék Opel Astrával dolgozik a káli polgárőrség, gratulálok hozzájuk, és én annyit szeretnék itt polgármesterként most hozzátenni, hogy ugyan mi nem tudunk egy autót adni a részletekre, de nagyon nagy szeretettel és tisztelettel szeretnék most támogatásként átadni 2 biciklit, amit itt a háttérben föl is soroltunk, vagy föl is állítottunk, és fölkérném a polgárőrség vezetőjét, Kajcsós Anyit, barátomat, hogy jöjjön fel és ezt egy szoros készfogással, vagy meleg készfogással tudjam neki átadni. Én azt gondolom, hogy csak köszönetünket tudjuk kifejezni azért, hogy a polgárőrség az ilyen áldozatos és tényleg önkéntes munkát végzi. Sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Karcsó Sándor vagyok, a káli polgárőrségnek a vezetője. Hát ezennel szeretném megköszönni az önkormányzatnak és a testületnek a támogatását. Bármibe hozzájuk fordulhatunk, mindenbe segítenek. Ugye a tavasszal voltunk egy autót átvenni, ők már is felajánlottak egy garást az orvosi rendelőnek az udvarán. A gépjárművünket ott tudjuk tárolni. Hát a lakosságnak is nagyon szépen köszönöm a bizalmát, és továbbra is szeretném kérni a lakosságot, hogyha valami olyanban nyugodtan kereshetnek, meg támogatnak bennünket továbbra is, és az önkormányzat is. Köszönöm szépen még egyszer, hogy ezt a lehetőséget. Köszönjük szépen még egyszer, és most pedig gyakorlatilag a műsorok előtti, tehát a fellépők előtti záróakkordként most következik a versenyek eredményhirdetése. Ugye volt foci verseny, volt a tegnapi nap folyamán főzőverseny, és ennek az eredményhirdetése következik. Mónika ide nyomta a kezembe az összes emléklapot, meg azt, hogy ki lett az első, meg egyes csapat, kettes csapat, tehát lehet, hogy össze fogom keverni, de a lényeg az, hogy szeretném megköszönni mindenkinek a tegnapi főzőversenyen való részvételét, és ugye volt 12 csapat, tehát régóta nem volt már ilyen sok főzőversenyen résztvevő csapat. Én köszönöm szépen a részvételüket, és engedjétek meg, hogy akkor először is a helyezetteket díjazzuk. Szeretném, harmadik helyezett lesz most jutalmazva, a harmadik helyezett pedig a Grassalkovics Vadásztársaságnak a 3-as csapata. Kérem szépen valakit a vadásztársaságtól, hogy
jöjjön és vegy át. Tóth Pista barátom már jön is. A harmadik helyezettnek a jutalma egy kis torta lesz, tehát de annál nagyobb szeretettel adjuk, egy 3-as számmal, hiszen ugye a harmadik helyezettek ők lettek. A második helyzet szintén a Grassalkovics Vadásztársaságnak, de a 2-es csapata. Most nem tudom, hogy Pista fönnmarad és akkor átveszi, vagy pedig a 2-es csapatnak más vezetője volt. Más vezetője volt, de Pista, aki már egy önkéntesként, ugye egy tortátverő szeretben dolgozik. Köszönjük szépen és gratulálunk nekik! Nem, az első már nem a tiétek. Az első már nem a tiétek. És akkor engedjétek meg, hogy az első helyzetet szólítsam a színpadra. Az első helyzet pedig egy újonnan most debütáló csapat volt. A héten hívtak fel engem, megkérdezte, hogy lehet-e főzni, hallotta, hogy lesz ez a főzőverseny. Mondom, természetesen. Kérdezte, mi kell hozzá. Mondom, gyakorlatilag bogrács, gáz, meg az alapanyagok kellenek, és akkor én azt gondolom, hogy egy pohár vörösbor mellett, egy pohár jó zene mellett, vagy egy kis jó zene mellett le tudunk ülni, és finomat fogunk tudni főzni. Tehát akkor szeretném szólítani az első helyzetet, Horváth István. Még mielőtt István ide fölér, addig szeretném elmondani, hogy marha pörköltet készített a tegnapi főzőversenyen, és személy szerint én is megkóstoltam, és csak azt tudom mondani, hogy én nem szeretem az erős ízeket. Ez pontosan annyira volt erős, hogy kellemessé tette ezt az egész ételt, és még egyszer csak gratulálni tudok neki, és hát tartsa meg az Isten jó szokását. Köszönjük szépen még egyszer. És akkor most szintén a főzőversennyel kapcsolatos emléklapokat szeretnék átadni, akik ugye a tegnapi nap folyamán részt vettek, versenyeztek. Lehet, hogy csak a saját maguk szórakoztatására, de én azt gondolom, hogy mindenféleképpen megmérettették magukat, és nagyon finomakat főztek. Szeretném a Szociális Központnak a képviselőjét szólítani ide a színpadra. Gyere, Kati! A Tarnamenti Lovasport és Hagyományőrző Klubnak a képviseletében szeretnék szólítani valakit, aki átvenni ezt az emléklapot. Gyere, Kati! Most csak Katik jönnek fel az emléklapokért. Egy kicsit megpróbálom megpörgetni. A Ne Felejtsd Nyugdíjas Klub képviselőt szeretném a színpadra. A Nagyközség Önkormányzat Konyhájának a képviselőjét, a Vadásztársaságnak a képviselőjét, Bozsik István, a Káli Polgárőrség képviselőjét, és utoljára, bár nem utolsó sorban a Kálmán község polgármesteri hivatalának képviselőjét. Jegyző azt, hogy ezt te fogsz lenni, tehát... Jegyző azt.
Gyere Sándor, itt vagyok fönt a emléklappal a kezemben. És ha vadásztársaságtól nem jön senki, akkor engedjétek meg, hogy ezt én magamnak átadjam. Én is tagja vagyok a vadásztársaságnak, és akkor ezt így megköszönjük. Még egyszer szeretném megköszönni mindenkinek a részvételt, és mindenkinek azt az áldozatos és kemény munkát, amivel hozzájárultak ahhoz, hogy akár a tegnapi főzőversenyen, akár itt a mai nap folyamán létrejöjjön ez a falunap, és azon dolgoztak, hogy ez minél nagyobb színvonalban, minél jobb minőségben kerüljön megrendezésre. És itt szeretném kiemelni a színpadunk két oldalán lévő támogatói falat, ahol azoknak a támogatóknak a nevét olvashatjuk, akik akár anyagiakban, akár egyéb más módon munkájukkal hozzájárultak ahhoz, hogy ez a falunap, ez a 16. falunap, ez megrendezésre kerüljön. Még egyszer szeretném köszönetemet kifejezni nekik, és én már csak annyit szeretnék mondani, hogy a műsorokhoz, illetve a fellépőknek nagyon jó sikert kívánok, és önöknek pedig nagyon jó szórakozást, és figyeljük gyerekeinket, szüleinket, nagymamáinkat, unokáinkat, és drukkoljunk nekik, hogy a fellépésük sikeres legyen. Köszönöm szépen, és még egyszer jó szórakozást! Bocsánat, ez még a sporteredmény az nem maradt, igen. Tehát a sporteredmény az nem maradt. Szeretettel köszöntök mindenkit. Ahogy hagyományunk az illik, volt délelőtt a gyerekeknek egy foci mérkőzés, és annak az eredményhirdetése lenne. És a harmadik helyezett Barcelonát kérném, hogy fáradjon a színpadra a csapat képviselője. Tapsolatokat kérjük meg. Nagy küzdelemben voltak a fiúk, nem kímélték egymást esélységét sem, és annyi mutasd meg a térdedet, hogy milyen szépet csúsztál. Igen, az ott van. Nagycsátában a második helyzet lett a Real Kál, ennek a csapatnak a képviselőjét kérem, és közben kérném, ugye kizárásos alapon a 3 csapatunk volt, az első helyzet is jöjjön közelebb a színpadhoz. Tehát Real Kál. Te voltál játékvezető. Te is Kál. Ki lett az első? Kihagyta, hogy nem játszottam a És az első helyzet lett a Kéményseprő csapat, ők onnét kapták a nevüket, hogy fekete-fehérrel a pályára, és ehhez tudni kell, hogy ők voltak a mostani 8-os csapataink, úgyhogy egy nagy tapsot kérünk. Az új ember, ha itt van, akkor már majd minőség, ugyanis ő lett a gólkirály, 11 gólt rúgott a 3 meccsen. És nem jöhetett volna létre ez a rendezvény, ugyanis én most elfoglalt vagyok, és egy nagyon kedves leendő kollégám segített nekem, ő az Ausz László, és ő segített nekem végigvezetni a mérkőzéseket, és őt kérném a színpadra, és szeretném megköszönni a munkáját. Köszönjük szépen! Adjátok, hogy nem vigyázz. Én is kérem Akkor a sporteredménynek az eredményhirdetés is megtörtént. Gratulálok a focistáknak, és most már világosban is szeretnék mondani, hogy mindenkinek nagyon jó szórakozást és időtöltést kívánok erre a mai délutánra és estére. Köszönöm szépen!